A Namlugál BT-nél minden projekt egy ígérettel kezdődik, hogy ügyfeleink mindig biztonságban legyenek, és minden fontos információt könnyen megtaláljanak. A telepítés minden részlete gondos odafigyeléssel történik. A munka végeztével minden adatot rögzítünk a saját rendszerünkben, és egyetlen kattintással elkészítjük az egyedi QR kártyát. Ez a kártya lesz az ügyfél kulcsa a teljes projekthez. Évek múlva, amikor már senki sem emlékszik minden részletre, amikor a papírok eltűnnek, a jegyzetek elkallódnak, elég egy pillantás a QR kártyára. A telefonon azonnal megjelenik minden információ, a telepítés dátuma, az eszköz adatai, a karbantartási időpont, a dokumentumok, a fotók, a megjegyzések. Minden, amire szükség lehet. Mi pedig időben látjuk, ha közeledik a karbantartás, és proaktívan értesítjük az ügyfelet. Namlugál ügyfélkiszolgáló rendszer, a szolgáltatás, ami nem ér véget a telepítéssel.